és hát ezután nem állnálatok, hogy hovakozni következik. Illetve még egy zsák, bocsánat, még egy zsák van. Elnézést kérek, és akkor, hogyha megérkezett az összes páros, akkor kérjük a zenét. Köszönöm szépen, kedves táncosok! A junior korcsoport latin versenyének elődöntőjében láthattuk a 12 párost, sajnos csak 6 pár fogja folytatni a versenyt a döntőben, addig egy kis szusszanásnyi idő van számukra, és ahogy az előbb már jeleztem,